Sziasztok, ebben a mai videóban Skydoor-val lesz Zalánnal. De ugye tegnap ott fejeztük be, hogy megvettük a furgon, gyere aludni. Zalán, gyere aludni. Zalán. Na. Én már útamra is kelek eladni drogot. Mi van? De vedd el onnan a hordókat! Jaj, Zalának elment a netje, vagy nem tudom mi a fasz. Na itt vagyok. A cigány. Mindegy, és leszarom. A Báli? Igen. Kurva anyátok egyszer. Nem tudok üzletelni, basszol a nyelvet. Nem látjuk, jó? 18 július. Anyádra húzzák ist. Mi van, köcsög? Kocsim van. Amúgy mit szurkálod a kocsit? Drága kocsi. Érted itt késsel szurkálja a kocsit, hallod? Öld meg. Úgy át kell menni, Zöld, át kell menni a határon, de még nincsenek itt a rendőrök. Ezt mindig utáltam. Jó napot, rendőr urak. Amikor le is fog. Hát ott mindig lefognak, mert hogy át kell menni, leellenőriztetnek. Most tud egy gypsy ezzel járni. Mert Lépett magát. van, papa, hogy kifizetem. Albert Horváth már szoknak, hogy fizessem ki a drogot, pedig most vettem. Geci. Jaj, hülye! Itt sétál a rendőr az úton, majdnem elcsaptam. Hová kell vinnem a drogot? Ember, már itt megyek, hogy 5-6-gyára már. Itt várnak ketten ember. Gombát. Mi van? Hallod? Szó. Veszünk egy házat, még egy házat. Amúgy 5000-ért tudunk venni egy házat. Holnap is fogjuk felhasználni a blokkot. 5000-ért ezt a házat megveszik, aztán nagyobb a mai részben. Aha. Jó. Úgyis legyen. Főleg most előbb nullán volt, most meg van 7, most lesz 900-on. És hol lehet? És hol lehet venni, mert elő akarom
kapni a Miskolci tudásaimat. Mit lehet venni? Voltam Miskolcon kapni tudást. Ja, várjál, akkor elviszlek arra a helyre, amit tegnap mondtam. Jó. Gyere haza! Gyere haza! Rendőre. Hogy megmondtam valaki. Jó van, gyere, itt vagyok a motel előtt! Gyere, gyors, beszállsz a furgonba, azt elmegyünk! Elfogtak ezek a csíp. És most hol vagy? Rendőrség? Akkor megyek oda, várj meg! Szállj be! Mindjárt. Ja, az csak este nyit, szóval mindegy. Az csak este fog kinyitni. Jó. Várjál, én szállok. Jó, Megyek bombára. oké. Anyád! Azért erősebb, ne? A legerősebb az jó. Amúgy, ha kell a kocsi, akkor itt lesz. Amúgy nem értem, akiknek eladok drogot, megpróbálom kilopni, és aztán rám hívja ugye a rendőröket. De ha rám hívja, akkor miért nem ő lesz lecseszve? Mert ő veszi tőlem a drogot. Érted? De attól még te is le leszel, mert te mennek. Hát igen, de csak én leszek, szóval mindegy. Itt meg amúgy le se szarják. Majd most nem fogok megfordulni, majd körbe megyek, azt leszalom. Ne, szóval lezárták a utat. Új, a határnál. Én hallottam. Hát egy kocsi. Hallottam így valahol. Ah, Ott jöttem ki. új. Új. Ember, ha azt láttátok volna. Mi volt? Most ott megálltak a kocsimnál. Nem vagyok itt. Ez csak illúzió. Nem vagyok itt. Mondom, hogy csak úgy... Mi van? Azt hallom. Egy ülj már be! Láttam. Úgy jöttek ilyen zombik, vagy egy zombi. Erről beszéltem. Wanted Dead or Alive vagyok. Új. Hát akkor neked be kell, mert én nem tudom nyitni ajtót. De én kocsival vagyok. Mert én gombázom. Ez a Gypsy ház nem 5000, 6000. Az se baj. Hát mondjuk az is könnyen meg lesz. Mert visszanézed ezt a videót, látni fogod, hogy új, majdnem elkaptak a rendőrök, hogy csú, gyerek. Jó. Vele. Baba. Eddig van 6 bomba. Ügyes vagy. Én közben amúgy nézegetem, mennyi az idő, mert majd el akarlak oda. Ja, vele. De tudom, autó vagy mi a... Kajak 5, de csak 5-kor. Mert ballagunk. Nem olyan ballagás lesz. Csak
Nem 8, vagy nem 8-ból izé, 9-be. Azt te futsz ott. Most Szeretnek megállomban, vagy szakban. most elütöttem a vásárlómat, aki hallod, futott a házunkhoz egy vásárló, én meg elütöttem. Bazd meg. Azt igyekszem. És most késsel támad rám. Nem bír magával. És az autó. Volt nálad. Hallod, már van 1722. Miért akarod a házat? Kajak mennek? Aha. Jó, hát itt vagyok a furgonban, már megyek is el engem, hagyja, kajak ott vannak, ember! Én megyek is el. Csak egy pici, de az, hallod, rendet, ne! Jújjúj, ez bajos. Megmondtam, hogy fullba ne szívd a krötént, na mindegy. Most át kell mennem megint a határon. Miért vagyok wanted? Miért vagyok wanted? Jó, jössz, Felismerték a kocsit, mert megpróbáltam átjönni a határon. Hát gondolom azt mondták, hogy ez egy migráns. Igen. Mi van? Mi? De amúgy, ha fegyvereket viszek, azért nem félnek le. Vagy de? Jó napot, urak! Bozd meg anyád, picsáját, szopjál le! Hallod, ki jön a rendőr elém? Magyar pénz. Ne, Ne. Jó, nem érdekel. Én még menekülök. ezt látni majd. Mert miért vannak itt a villogva a házunk előtt? Én nem tudom majd. Hát mert te engem kergetnek. Ja, jó. Én meg közre itt szedem nyugisan. Nem ezek össze. Amúgy rájöttem, van kézifék, hallod? Az mely? Space. Mármint a kocsiba. Tudom. Gondoltam. Mi az emberben van kézi? Abba is lehet. Zalán, most el kéne mennünk oda, tudod, arra a helyre, amiről beszéltem. Az a helyre, mert most már kinyitott. Ja, jó, nem. Tudsz jönni? Aha. Várjál, oda megyek a motel elé, tudsz jönni? A motel. De igen, Léci! Akkor a házunk elé, mindegy, oda megyek. Jó. Anyát, picsáját, várj, elütöttem egy rendőrt, mert nem bír magával. Hoppá, megcsúszott! Zolán, gyorsan szállj be! Szállj be! Szállj be! Nyomjad a gáz! Zolán! Arra le van zárva az út. Nincs lezárva. Ezeket a rendőreket nem... Volna, azt lenne zár. Menj be! Menj be! Ajjaj. Fuss! Engedj be! De hogy? I'm stuck. Zolán, ne vidd sehova a kocsit, létszik. Helyben el. Bazd meg! Bazd meg! Hol van a kocsi, bazd meg, Zolán? Itt vagyok. Ahol eddig is volt. Miért van ennyi chipsi? Nem
érzem a picsám, bizsereg. Zalán, légy, indulj, menj. Zalán, you save my life. Zalán, jönnek. Add át a kormányt, légy. Hol van? Zalán, ne. Hol van? De ne, Zalán, egy lövés vagyok. Letlen kivittem. Zalán, ne. Itt állj meg a ház előtt, jó? Mint ha semmi nem történt volna. Itt tudod, parkolj be, tudod? Mint ha itt semmi nem történt volna. Ezeket amúgy nem tudom, ki csinálta. Nem tudom, ki volt itt. Én se. Ide jött. Szépen hazamegyünk. Nice. Nem hiszem el. Mi van? Azt mondtad, hogy nyitva van ez a szar. Igen! Haturátor nyit. Hát itt nincs nyitva. Mindegy, mert gyere haza, mert oda úgy nem is tudsz bemenni. Ah. Addig nem megyek hozzá, mert nem nyitjuk újra. Holnap fog kinyitni csak. Nem baj, az itt marad. De gyere már haza. De nem. Még mindig itt vagyok. Addig ott maradok, amíg nem nyílik. Azt látom. Még ilyenkor is írnak rám. Értünk, jönnek. Zalán. Na? Értünk, jönnek. Tehát holnapra nem lenne ott a furgon. Az kötelem. Eddig mennyi pénzed van? 1722. Hát, aludjál már. Én már. Na, sok így. Na, jó van. Végre egy. Lász kapitán. Végig, hogy a bombát azt én feltettem. Azt én formálom a bombát. Zalán, nincs nálad a az a fűvág, vagy a drogvágó. Nincs nálad. Nálam nincs. De ne ütögessél már. Véletlen volt, meg akartam nyitni amit kell egy ilyen kocka drog. Most nem. Jó van. Na, akkor a gombát is. De te adható. És a gombát is adjuk most már. Hát jó, de ezt egész tud kell szedni kb. A gombát. De le is tudjuk szedni majd akkor a árut.
akkor nem. De azt nem lehet ültetni? Lehet ültetni, nem? Gomba? Uh-huh. Hát az biztos, hogy lehet ültetni. Ja, én szerintem tudom, hol lehet. Aha, jó. Vagy majd lehet venni szerintem ott gombát. Majd ma oda elmegyünk. Ugyanazon a helyen van amúgy. Na, van egy kis drog. Ezt felrakjuk. Majd. Hol van a fel? Ezt hogy csinálod, ember? Nem volna. Ja, a gombát is be lehet zacskózni. Aha. The Gypsy akarjon elemzni a gombát. Hát engedsz fel a bal klikket és úgy lehet zelen. Hát de felengedtem is. Na jó. A Naginak elveszük megint a nyugdíját. Hol van a izé a pult? A ház előtt. Hát itt nincs. Mi? Mi csak szórakozol. Itt van. Van. Nem erre gondolok, hogy jobb tehát. Aj, lefog, mert várj csak egy picit. Na itt vagyok, bocsánat, csak... Na, szépen bepekkeljük a drogot. Aztán majd nem sokára kéne a furgon. Jó van, én meg környéken. Mennyi eladó itt van. Mennyi eladó? Ez volt is milyen? Halló, figyelem, boiler eladó. Ja. A határon nem nagyon mászkálját, ha nincs nálad drog, vagy ha van nálad, de akkor se. Nincs nálam drog, akkor átmászkáltatok, de van akkor... Hát de a csomagtartót is megnézik, a inventoridat is megnézik, mindent. Maszkáltóban van drog. Benzin van ott, ha jól emlékszem. Hát ez nem viccetik, szerintem. Ki tudja. Amúgy meg ki tudja. Hogy azt büntetik el. Komolyan. De Mi van? most Na, Zalán tudod hozni a izét? nem majd elütöttem egy ember. Nekem nem baj, de neki lehet, hogy baj. Na mindegy. Le tudod hozni a izét? Nem, itt van az tök. Zalán, a furgon tudod hozni? Oda mindjárt oda várja. Na jó, van, nem értettem. Mi? Ja, tudom. Ez a szüveg. Hát az nekünk az a kulcs már megvan. Van mindegy. Na Zalán! Itt van a ház előtt.
Ez nem a ház előtt, de jó. Igen. Na, felrakunk még egy drogot eladásra. Senki sem kér gombát. Itt lesz egy rendelésünk. Bedobtam évre itt a motel előtt. Azt majdnem meghúztak a kocsit. Azt mondja green. Tessék. És köszönöm szépen. Léci, vigyázz, hogy ne üsselek el. Köszönöm. Jó, oda kell menni, tudom már. Jaj, Zolán, vigyázz! Na, én adok el embereknek a... Ajaj, Zolán, a határ, Zolán, a határ le van zárva. Most mi legyen? A kerülőit, nézzük a kerülőt. Jó, onnan nem tudok, jó, akkor innen megyek egy kerülőbe. A házunktól. A motelnél van a ház. Tudom. Ó, nagyon sok a rendelés, Zalán. Kért valaki gombát? Azt felraktad eladásra, oda készen. Aha. Biztos? Váltam meg. Jó. És be is nyomtad azt, hogy for sale? Aha, azt mondod, hogy be is pipált. Jó napot, nyugdíjas néni, jöttem a nyugdíjadé. Mondjuk lehet, hogy nem viszik rá 60-60. Mi? Akkor leveszem 65-re a rendes árnál. Ó, vedd le. Anyádra hívja, Creep néni. Forduljál fölre. Szállj már be a kocsiba. Nagyon sok a rendelés. Ember. Nagyon sok. De érted, már megint kiszállok a kocsiból, mert a telefon nyomkodom, megnyomtam az eszkipet, és kiszálltam. De az a baj, Amúgy ezt tudom én. Nem már vele. ez van, ne a telefont nyomkodjad. Izé mi az? Hát mondjuk nem tudok beszélni. Anyát kicsája. Jó van, tartsd meg akkor! Meg az a mocsksága. Igen, erre gondoltam. Nagyon sok a rendelés. Oly, de egyik is. Green Crack. Van egy olyan emberünk, aki szétszedi amúgy a drogunkat. Az a Kevin Holding vagy fiatal. Te ne hívjad a rendőrséget, te hibád volt, hogy tőlem vásároltál. Anfülnál. Vele mi van?
Mi van, ha ráteszünk egy 100-as? Mennyi az idő? Az ellen lehet... Na mindjárt megyünk. Ja. A helyre, ha váll akartok vinni. Fegyveresben. Jó, az ellen 6-ig van nyitva, azt hittem, hogy 6-tól. És már 6 óra elmúlt. Még biztos. Ne! Ez még nyitva van, gyere gyorsan! Hol van? Fú, megyek a házhoz. Tudod mi? Gyere a motelhez, gyorsan fel a lépcsőn. Ja. Már el kell engedni a rendőröket. Ezek megvannak. Itt vagyok. Szállj be! Jaj. Na itt egy kicsit nézzék körül, pisztolyok között, meg minden, itt vannak pisztolyok, tudsz venni. Hálja. Zolán, gyere ide. Olyat mutatok neked, besírsz. Gyere! Tettem a tagot. Gyere, Zolán. Itt tudsz venni fegyvereket, látod? Ja. Amúgy én itt tudok venni csicskákat, hogy hazajön és ő meg elülteti a drogot, meg ilyenek. Vegyek olyat? Vegyek olyat? Szerintem aha. No, unig. De nem, előbb a házat gyűjtjünk, mert most van 3000. Hát én már vehetek, mert nekem alig van. De az több 4-5 ezerbe kerül. Akarsz valamit venni? Én már vettem egy ilyen fly-t. Micsoda? Vettem már egy ilyet. A serpenyőt? Aha. Na Zolán, gyere, szállj be! Megyünk. Vagy vegyek még valamit? Azt nem kellett volna. Már Hát nem tudom, csak. Várj egy picit, még veszek valamit. Ebből van 3. Ebből is 3-at veszek. mit lehet vetnem? Hát, ilyen droghoz kellő cuccok, ilyenek. Na, gyere, megyünk haza, vettem pár cuccot, ami eléggé jó lesz. Gyere, szállj be! Vagy majd hazajössz gyalog. Ja, gyalog nem tudsz kijönni, szóval gyere. Ja, gyalog, nem tudom. Csak kocsival. Gyorsan haza kéne menni. Erre gyorsan elmegyünk, mert már nincsenek itt. Az akkor csak majdnem nekem jött. Szia, ház, mindjárt jövünk. Ja. Hogy kikerültem? Mit csinálsz? Mi van? Zolán, menekülj! Eltollom őt! Nem vagyok után. Én sem! Zolán, gyorsan gyere be, beengedlek! Nem tudok, én sem bemenni. Új. Hát engem ne! Az igen, az biztos, jó mondat. Új.
Gyors, ide beállok a házunk elé. Gyorsan, mint senki nem látott volna semmit. Ki van nyitva az ajtó, gyere haza. Vagy nem? Várja. Jó, várjál, most elmegyek a cuccokért, amíg bent vannak a kocsiba. Jó. Én csatornákon jövök. Ja, jó, gyere. Nyugodtan. Akkor keresi ott bent gombát, ha már ott vagy. Ó, most már mindegy, mert csak végig fogtam. Ez a Lesopus Motherfuckers 2000 birodalmam. Ez a új ültetőhelyem. Ezek mit csinálnak? Ide tudunk beültetni. Csak így gyorsabban nő. Igaz, hogy így összesen ezek mindenből vettem 3-at, ez így 500-ba került, mondjuk úgy. Így 500. Hát jó, egy picit megéri, de azért Hát megéri, persze, hogy megéri. már tudunk venni energiát. Megyek rá a bolt. Vegyek neked red. Aha, jó, sokat, már sokáig fogok fent lenni. Gyorsan eldobjalak? Arra, mert amúgy is arra megyek. Ja, jó, akkor nekem már annyi dolgom lesz. Oda a Z-hez tegyelek le? Benzin, Abból, a benzin. Fasz. nem letehetsz. Ide leteszlek el. Rendőr bácsi, mit csinál? De ja. Látom, már kiszálltál. Jó, na cső. Hello, sziasztok! Ja, várja, hát kell várnom papír. Nem törtem ezt a autót. Amúgy... ja. Ó. Hol? Mostanában nem vesznek. Most mondtam, jaj, nagyon jó a biznisz, minden, azt alig vesztek most már. Most már komolyan házhoz fogok. Várjál. Talán lehet, hogy írni a kocsira, hogy free candy. E. Még egy E. Condi. Ezt le is lehet megtörülni? Várja, ez nem fér ki szóval, restart. Add ide nekem, hagyj írjam rá én, tedd bele a csomagtartóba. Hagyj írjam be én, létszi. Zalán. Várja ma.
Jó, az ide. Menj, én ezt féltem. Of course. De ne menj ki egy vonalból, mert akkor azt nem fogja bele. Már a F betű egy. Nem tudom, minek fogja így. De hallod, nem tudtam lehúzni egy vonalt. Kérsz? Nem. Én is. Három rendőrt megbontottam. Nem fér ki. Most már négy. Oda fel, igen. Annál lejjebb nem menj, mert akkor ezt már nem fogja Faszmot. ki. Hát ez olyan cikányos lett. Anyád! Na várj, elcsúszott az egerem. De nem Red Bullt akartam mondani. És én azt a rohadt. Ugye milyennek? Leír. Menj ki! Zolán, léci. De menj már! Zolán, bazd meg. Zolán. De nem tudok leírni egy D betűt. Don! Zolán, Na? kész. Várja, mindjárt megnézem, hogy gyorsan. Na, ez így jobb. De a másik felére is rá kéne írni. Nem, majd ráírom később. Zolán, rendelted 2 gombát. Várjál, kirendelt. 180-nél rendeltek 2 gombát. Várj, gyorsan eldoblak oda, gyere. Jó, várjál.
Azért mondtam, hogy kell a rendőr. Talán. Meg vagyok. Ja. Jaj. Hová is kell vinni? Ott volt. Basketball. Ott volt. Ja nem, az nem az. Nincs itt a gyerek. Nézd meg, mit írt. Melyik a dap? De várjál, after. Igen. Mi most morning van, vagy mi van? Szerintem így. Dehogy is. Várj, ráírom a másik oldalára. És ott free candy. Így a háznak a falát is össze lehet firkálni. De légy, ne úgy nézzen ki, mint egy... Még veszek ilyen festéket. Nagyon. Free candy. Itt összefirkálhatom ezt a falat. Jó, ezt inkább nem rajzolom le, mert letilt a YouTube. Jó. Mondjuk why not? Ah. Mozgatja. Más kocsiára lehet. Amúgy! Nézd már meg! Azt a miért kell ezt a bodyboard. Body check. Nem. Vagy várjál meg. Mi házra lehet? Arra nem. Az én rajztudásom.
Jó, inkább nem firkálok. Na másik a kocsijára, hadd nézem meg lehet-e. Zelen, gyere haza most ma. Várja. Szépen ideálok a Free Candy-s kocsinkkal. Vádolj van. Jó napot. Mi van, ha ide rajzolok a... Nem lehet. Ja, másnak a kocsijára nem lehet. What do you want? Aztán te hová firkálgattál? Mondj... Itt a modell mellett balra van egy ilyen bal és sark. Ezt? Aha. Mindegy, gyere haza. Amúgy nincs is küldetésünk. Mi a küldetésünk? Jó. Várj. Hova? Ja, én nem tudok aludni, mert még a Red Bull-ben. Holnap meg lesz a 4000. Vagy reggelőre már meg lesz a 4000. Lehet, hogy még az 5000 is. Aztán addig fogunk farmolni ebben a videóban, amíg meg nem lesz a 6000 is a ház. Szóval lehet, hogy ez így több órás videó lesz, vagy csak pár perces, vagy csak egy órás. Ki tudja, Zalán, ne. És ne firkálgass mindent össze, létszik. De. Babolyú van. Na most már tudsz aludni? Nem tudom, hogy igen. Srácok. Amúgy tegnap nem köszöntünk el a videóba, az azért is volt, mert amikor mentünk már fel, hogy elköszönjünk, akkor véletlenül leállítottam a felvételt. Szóval szúrjál. Na, megyek is, mert nekem itt már vannak rendelések. Mondjuk, amíg ide jön az a... Várja! Most van a basketballnál, van izé. Mi? Itt jön. De az nem az ember, az nem az az ember, az hozzám jön. Várja, mikor meglát. Faszomat. De nem kér olyat, de olyat kér, amit én fogok neki adni. De elég kibonzódik hozzá. Zalán, légy szíves! Mondjuk ez nem. Neki ez megjön. Zalán, hagyd abboljam már ki, légy szíves! Jaj, Van nála $4, akkor miből fizetett ki? A Pali adott 300-at. Na menjél most már. Remélem, talán még nyitva van a izé. Hát járunk. Jó, még gyorsan nyitva van. Csí, repülök. Itt meg kéne állni. Jó, ott van. Oda be tudok menni kocsival is, nem kell. Gyerünk! Jövök a Free Candy Transporter-szel. Yeah. Transporter. Igen, az.
Miért nem fogadod el? Üssem ki a fejed. Green. Ötöt elfogad, de kettőt nem. Viszlát. Látod, itt a Free Candy Express megjött. Te írtad ezt ide, hogy JJ V nem tudom, alsó hír, vagy mit írtál? És most írtam. Attól jó van. Megint megjött a Nagyinak a nyugdíj. Hát most el is akartam verni a nyugdíját, csak most nem engedte. Na most van 8982. Na, az úgy jó. 8000. Vagy mi? 3000 na. Ja, jó. Hát, Azt én mondom. 3. Na, meg lett a 4000. Nem! Zalán nem! Zalán nem! A mi házunkra nem. Ó, persze, green track. Ott terül. Zalán, légy színe. De jó csinálom. Várj, odaírom Drax. Oda fel. Most nem akarok onnan körbe menni. Hát akkor. Mi? Ha. Mi hozzám? Yeah! Remélem még nincs zárva a határ. Nincs, jó. Bejövök a... Jó, most még ide bejövök. Jó napot, biztos urak, én nem akarok semmit csinálni. Kell drog? Jó sok. Kor együtt lelkem épp, lakatos Brandon a példa. Micsoda? Kor erős, lelkem épp, lakatos Brandon a példa. Példakép. A Nagyi ott van, akinek le akartam húzni. Gyorsan oda megyünk. Szevasz, Nagyi! Lakatos Brandon a példa. Azt mondta, hogy nem kér. Ja. Candy. Más. Adójú van. Hová kért ez a kis köcsög? Hoppá, szia! Te tudom, hogy te ilyen drogos kutya vagy, szóval kell drog. Nem a where is my room. Ne, megint ezt nyomtam. Not yet. Megyünk oda. Léci, menj el! Köszönöm. Megcsúszott! I like. Ez lenne firkel mindent össze. Szevasz, bátyja. Jó választás volt. Green crack. Mit írtál oda? I like. Hm?
elmegy a kocsi! Csip! Hallod, van, mindjárt meg lesz 5000-em. Vajon? Hopp. Ja, te előbb vettél tőlem. Hoppá, állítottam véletlen egy embert. Véletlenül. Gondolom. Szia, neked kell drog? Nem, akkor a kurva. Hallod, már a városon mindenkit kették. Hallod, a Palinak előbb adtam el 8 darabot, és már megint ír, hogy kell-e. Hogy még 7 darab kell. Ez a Pali, ez jó gyerek. Itt vagy? Why do you want? Na ide szépen megállunk. Csákutya, neked kell a drog? Akarakorim! Ja, ahol itt szoktunk parkolni, néha de most itt üzletelek. Azt mondja neked, kell 7 darab. Megvan 5400. Szóval az még mindjárt meg lesz. 5419-en van. Tényleg? Igen, esküszöm. Új, nagyon jó. What do you want? 102 léci. Yes! Hú, gyorsan oda megyek a transporterrel. A Free Candy transporter már indul is. És már repülünk is oda. Mondjuk nem kell most menni. Ah, de! Nem is fél. Mi? Nem is fél. Nem, most nem viszlek, mert repülni kell. De én tudom, hogy hova kell menni. Én már itt vagyok. Várj, akkor megyek utána. De nem is ide kell jönni. Ideje. Nem megy fel ez a pos a parton. Megálltam itt a part közepén, az nem megy föl. Ó, most nem érdekel. 4, 2, úcsikus. De. Anyádra hívd a rendőröket. Most megyek a mentél. Nem, már megvan, már leüzeteltem. Várja, de kiállok ide a partra. Vászlok, annyira futtattam ma. Milyen partra? Vászlottam a partra. Talán 5556-on van. Csá, Léci, kelljen drog. Ó, bocsánat, életlen megcsúsztam. Nem kell drog, akkor kurványát. Hol vagy? Nem tudom, megyek mindenfele. Á, most meg kell fordulnom, mert itt vannak a gypsy rendőrök a határnál. Hát jobban csúszik esőbe. Jaj, nem csináltam semmit. Zolán 5606-on van. Várjál, állj meg, gyors, állj meg. De nem. Jó, beszálltam így. Várjál. Most Florian majd megpróbálja bekapcsolni azt, hogy tudjatok kommentálni. Ja. Megpróbálja. Majd, ja. Jó, rendőrök! Hallod, Casey féket, meg a gáz nyomtam meg. Jó, ő nem érdekel, ha elütöm. Egyszer nyomtam, hogy megálljon. Figyelj, dan. Neked kell drog? Tudom, hogy neked kell, te szereted, ugye? Te szereted? Akkor ne hányátok. Mustár. Te szereted? Én szeretem. A kurva anyába. Neked adok? Mennyi pénzed van? Nekem nem megvan. Csak a bankkártyákomba szálltam. Ja, jó van, azt leveszem.
Új, szóval nagyon gyorsan tetszek az idő. Jó, most már vásárlók nem lesz, majd szólnak. Amúgy, ha azt a 400-ot nem költöttem volna el, akkor már meg lett volna a pénz. Mire költöttél 400? Hát a drog izékre, tudod. Küzdve! Talán 5788-an van. 200... 200 valamennyi kell. Mit? Ne az összeset. Jó, van 70 dollár. Zolán, gyere haza aludni, gyere haza aludni. Nem tudok, mert örök bennem a Red Bull. Nem baj. Engem nem érdekel, a rendőrrel is leállok visszatelni. Vigyázzon meg, csúszott! Csúhuhuhu! Majd tudnám meg, ne játok a rendőr. Basz meg, csú! Várjál, repülök haza! Talán 80-nal jövök! Gyere! Belecsapódtam a mostani házunkba, amit most fogok majd megvenni. Jövök! Gyere! Szállj be! Szóval gyere, kinyitom az ajtót, gyere! Geci, nem látok semmit. Nem tudok! Valaki rendelt egy gombát. Mit rendelt? Semmit. Ne, beittam egy Red Bullnál! De ki tudom nyitni az ajtót, kinyitottam az ajtót, gyere! Várjál, már kezd a játékban. Van egy. Zalán, gyere! Kipiszkál téged, gyere haza! Várjál először. Már megkezdtem. Van egy bomba. Gyorsan. Látottad a haverom? Edd meg! Megette. Meg bele is halt. Mindegy, gyere haza. De nem tudod! Miért nem? A fülemet szétnyomta ezt a szar. Miért nem tudsz hazajönni? Próbálok. De ne, nyisd ki ajtót, nyisd ki. Ki van, bazd meg? Gyere, ki van nyitva. Ne! Magától becsukódta! Nem vagyunk itthon. Aludjál. Gyere, aludj. Aztán még pörög benne a Red Bull. Próbáld meg. Mondom, nem tudom. Akkor tudjál, légy szíves. Na most próbálj meg aludni. Nem tudom. Honnan tudod? Próbálok, de nem tudom. De ott is élsz! Hát te kutya. De nem tudok, mondom. Ebben, de azt írja, hogy kell. Hozzalad! Zalán lesz egy rendelésem. És megvesszük a házat!
Most már ülök is be a kocsiba. Nem, itt van a basketballnál. Kajak. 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 Szóval ott összere 289. Nem válok meg, nem érdekel. Nem, már elindultam. Gyerekek, megveszük a házat. Jó, várja, be kell menni a városba, meg csak ott lehet megvenni, gyerek, szállj be. Jó. Várja, azt szerintem már nincs nyitva. Holnap kéne csak menni, reggelről. Mindjárt ide. De ez nincs nyitva, holnap megyünk csak. Jó, vadoljuk, jó, gyorsan elmegyünk, mert én most már nem fogok lekanyarodni. Gyertek, köcsögök, kapjatok el. Csúszik. Ja. Köcsög, na mi van? Nem veszi a szíved? Jó szar. Itt elbújunk. Itt elbújunk. Nem vagyunk itt. Azt a téged. Elbújtunk. Jó, GG. Nekem tudom el. Nem. És milyen? Jó, várjál. Mi? Szerintem már beszok. Jó, ez a szar záróban. Elfogtok. Annyi bomba volt nálam, igen. De azt nem vették el, azt nem vették el. A bombát. Azt nem veszik el. De hát. A faszomat szót tudja. Hol vagy a rendőrségnél vagy? Nem. Akkor Na itt vagyok. megyek én is haza! Már dolgozom. I'm coming, baby! Do this cup, baby! The terrorist days, the time... Jó, fussanak. Talán nyisd ki az ajtót, meg fogok halni talán! Nyisd ki! Kurva. Már bent vagyok a házba. Jó, azt visszatem. Várjál, még nem, már, ne. Várjál, várd meg. Hol vagy? Én már itt vagyok a kocsiba várni. Hú, gyerekek! Eljött ez a pillanat, hogy megvegyük, csak itt nem tudjuk megvenni még, mert be kell mennünk a városba, és csak ott tudjuk megvenni. Vagy megvesszük a ladát. Ja, nem vesszük a ladát, mert az amúgy semmire nem jó. Meg 50-nel megy amúgy. Szóval... Figyelj, évre dobjuk. Tehát most itt vagy Zelem. Erre évre dobom. Tegnap jobban csúszott az a szét, te is észrevetted. Csak kártyával. A fafon, bazd meg. Már megvárlak itt. Nincsen egy gypsy ATM. Itt van. Itt lehet venni. Mit? Lehet venni. Mit? Meg whisky. Kort, whisky.
Bort, viszkit. Hát te már másik boltban vagy. Jaj, elméletileg megvettem. Szállj be! Talán Hol vagy? itt vagyok a bolt előtt. Most még nem tudod megnyomni az ebetűt? Azért. Gyerünk! Csak azért is átmegyek a rendőrségen. Leköptem. Amúgy ja. I'm coming, baby! Az nem én voltam. Ez se én voltam. Nem tudom, valamelyik gypsy volt. Várjál! Amúgy is át kell holdani az összes cuccot a világon. És Izolán, itt vagyunk! El se hiszem. Helye! Várjál! Na kész a kép. Szállj be! Gyerekek, eljött ez a pillanat is. Át kell mindent cuccolni. Hát igen, ezért is választottam a furgont, mert én erre már... bocsánat, én erre már számítottam, hogy meg fogjuk venni. Mindent pakoljál be a furgonba, jó? Én ezekkel kezdem. Én ezekkel leszek. Ja, Ezeket nem lehet. de csak rajta van a LED. Ezt egyesével. Aha. Ja. Mindent egy... Minden... Ezeket átadom neked, mert én ehhez fia vagyok. Mit? Hát ezt a ledet meg a... Hát tedd be a kocsiba, mi ezen a nehéz? Ja, nem a hoztanak. Hát majd igen, majd odaadhatod. A trónt tudjuk magunk. Mi? A trónt ezt vigyük magunk. Persze. De most ilyen nagy cuccokkal kezdjünk. Trónt. Gyerünk meg. Hát az nagynak nagy, csak ilyen pekkelőnek gondoltam ilyenekkel. Ja, berakom magyar. Fegyvereket, azokat a legfontosabbak, ugye? Baby, just hallod? Már kinézek mindig az ablakon, azt már hatodjára jön itt egy furgon el, mert ugye ilyenre. Így kell ki arra is rá lenni. Mikor így lennék. Minden, ez hozzájött ez a pillanat. Köci. Baby, just pakolunk ki ebből a kecóból és repülünk át oda. De hogy látom, te már viszed a fegyvereket, jó van. Aha. De te bele fog férni, mondjuk. Remélem. Hát ezt két körből megoldjuk, egyből biztos, hogy nem. Valami
bekapcsoltad, akkor meg. Jaj! Jó, itt állj meg. Úgy is ült, de azért. Fú, jó hülye voltam. Mindjárt jövök, várja. Vissza kell mennem még a házhoz. Mert ugye én mindent hoztam, csak ugye nem hoztam olyanokat, amit le tudunk tenni, tudod, izébe. Nem hoztam polcokat. Ja, Mondjuk már nincsen is üres polc. De van. azt Zalán, mondom, egy fegyver kitörül. Ja nem, én semmi, nem szóltam. hallod? Lóri, Hm? Lóri, Hm? nem is lett. Why do you Én úgy fogom elrendezni, ahogy én világomban régen. Úgy fogom elrendezni. Jó? Jó. És itt lesz ebbe a szobába a drog. Itt fog sorakozni. Így, szépen. Ez most jól lenulláztuk magunkat. Nem Zalán? Amúgy. Itt lesznek a fegyverek. Kéznél, itt lesznek a fegyverek kéznél. Ja, hát mondjuk itt nem kéne lennének ilyen raktárhelynek, mert majd az a csicska. Jó, semmi, majd addig átváltoztatjuk. Zalán, itt vagy? Aha. Még azt csinálod? Itt a fegyverek vannak, ide rakunk. Azt nem. Mi? Hú, gyerekek. Még megyek még több cuccért.
Amúgy 1 óra 25 perces már most a videó. Ja. Lassan ennek a köcsögnek ki kell fizetni. A Albert Horvátnak. Albert. Ja, amúgy van WC-nk is, hülye. El is felejtettem. Látszol? Nem tudom. Játék. Azt nem tudom. Amúgy én most bekopogok ehhez a köcsökhöz. Ja, jó. Van. Innen mindent kihordtunk. Hátban. Amúgy mind a 2 házba tudunk termeszteni majd. Nem? Sőt, 3. Sőt, 3. Amúgy ja, 3. Sőt, 4. Milyen sőt 4? Megtudták. Ja, kajak 4. Na, tudom. Na, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot. És írja... Várj. Akarok neked valamit. Jaj, félek. Wow. Iratkozz fel! Iratkozzatok fel! Na, sziasztok!